Sziasztok! Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A mai történet minden eddiginél sötétebb és felkavaróbb lesz. Egy olyan esetről van szó, ahol a határvonal elmosódik az áldozat és az elkövető között, de nem is húzom tovább az időt, vágjunk bele. Az online társkeresés világa a legjobb esetben is orosz rulett. Soha nem tudhatod biztosan, ki ül a kijelző túloldalán, kivel osztod meg a titkaidat és kivel tervezed a következő találkozót. Runa Tamura számára ez a lecke a lehető legbrutálisabb módon ért véget. Azt hitte, végre talált valakit. Valakit, akivel lehetett nevetni, aki megértette, és akivel végül egy szaporói Love Hotel neonfényei alatt kötött ki. De a maszk mögött rejtőző idegen nem az volt, akinek mondta magát. Amikor Runa rájött az igazságra, nem tört meg, nem menekült el. Az internetes ragadozónak pedig fogalma sem volt, hogy valójában kivel húzott újat. Runa ugyanis nem az a típus volt, aki félváról veszi az árulást. Sőt, halálosan komolyan vette a bosszút. Ez Japán egyik legsötétebb krónikája, ahol a prédából lett a legkegyetlenebb vadász, és ahol egy egész család együtt indult el a pokolba. Ez Runa Tamura igaz története. Ha szaporó, csendes, jómódú lakónegyedeiben sétálsz, tucatjával látsz olyan házakat, amelyek semmivel sem vonják magukra a figyelmet. Rendes kerítés, gondozott kert, a tökéletes normalitás állarca. Semmi sem árulja el, milyen sötétség lapulhat a falak mögött. A Tamura család otthona pontosan ilyen volt. Kívülről egy átlagos háromszintes épület Atsubecu kerületének egyik csendes utcájában. Belül azonban egy egészen más, folytogató világ uralkodott. Az évek során a ház egyetlen hatalmas, kaotikus raktárá változott. Halomba hordott szemét, dobozok hegyei, megszámlálhatatlan, látszólag céltalan tárgy, és mindez egyetlen ember körül forgott. A harmadik emeleten élt ő, a káosz úrnője, aki onnan fentről irányította a család minden rezdülését. Szinte soha nem jött le. Runa Tamura 1994-ben született Osamu és Hiroko egyetlen gyermekeként. A szülők nem csupán szerették, szép lassan behódoltak neki. Mindent megadtak, amit csak követelt, különleges ételeket, ha arra támad gusztusa, síri csendet, ha azt parancsolta, és teret. Egyre több teret, míg végül Runa szinte az egész házat bekebelezte. Mert Runa sosem volt átlagos gyerek, és sosem volt könnyű eset. Az iskolában visszahúzódó és magányos kislány volt, és a társai megérezve a gyengeségét, és hát milyenek a gyerekek, ugye? Gyakran kegyetlenek, azonnal rászálltak. Mindennaposak voltak a zaklatások, a gúnyoródások, a megalázások. Egészen addig a napig, amíg valami el nem pattant benne. Egy napon előhúzott egy snitzert a zsebéből, és egyenesen a fő zaklatója felé lépett. Jól megkergette, és miután utolérte, a szemébe nézett. A keze egyetlen pillanatra sem remegett meg. Jéghideg hangon csak ennyit mondott. Ha még egyszer ezt csinálod, megöllek. Soha többé nem nyúltak hozzá. Ez a pillanat volt Runa életének legfontosabb leckéje. Megtanulta, hogy a saját fájdalma nem számít, csak egyetlen dolog ad hatalmat, ha a másik fél. Ezután kimaradt a középiskolából. A lány mentális problémái kamaszkorában kezdődtek. Runát többször is kórházban kezelték, és pszichiáterek vizsgálták. Az orvosok arra gyanakodtak, hogy skizofrén és többszörös személyiségzavara van. Az édesapja, aki történetesen maga is pszichiáter volt, pontosan tisztában volt a lánya állapotával. Mégsem ragaszkodott ahhoz, hogy Runa komoly kezelést kapjon. Inkább megadott neki mindent, csak hogy csend legyen, és ne legyen balhé. Elméje egyre töredezettebbé vált. 18-19 éves kora körül megkezdődtek az öngyilkossági kísérletek. Hasadni kezdett a személyisége is. Időnként már nem is Runaként, hanem Cynthiaként mutatkozott be. Runa hallani sem akart a segítségről. Ti csak be akartok engem zárni, vágta sokszor az apja fejéhez. A lánya Covid idején megszakított minden kezelést, így 2023-ra már évek óta tartó súlyos, kezeletlen mentális betegséggel küzdött. A családja ahelyett, hogy meggyógyította volna, csak csendben asszisztált hozzá, hogy egyre mélyebbre csúszson a sötétségben. 18 évesen végleg hátat fordított a világnak, bár egy ideig még próbálkozott egy lazább, alternatív iskolával, hamar azt is eldobta magától. Szép lassan visszahúzódott a szülői ház falai közé, majd bezárkózott a harmadik emeleti szobájába, és 12 hosszú éven át szinte soha nem lépett ki onnan.
A hikikomori egy japán szó, amely nagyjából azt jelenti, hogy elzárkózni a világtól. Azok az emberek, akikre ezt a szót használják, sokszor hónapokig vagy akár évekig nem hagyják el a szobájukat, minimális emberi kapcsolatokkal rendelkeznek, és fokozatosan kiválnak a társadalomból. A jelenséget egy japán pszichiáter írta le a 90-es évek végén, de maga a probléma már a 80-as években is létezett. Ma a becslések szerint Japánban több mint 1 millió ember érintett ezzel a problémával, és nagyon úgy tűnik, hogy ez a jelenség már kinőtte a Japán határait is. A japán társadalom reakciója különös kettősséget mutat. Hivatalosan problémaként tekintenek rá, és a kormány tanácsadó irodákat működtet. Mégis nagyon sok család szégyenként éli meg az egészet, és titokban tartja, fél a társadalmi megítéléstől. A Covid-járvány mindezen a helyzeten pedig tovább rontott. Runa nem csupán bezárkózott, ő szó szerint törölte magát a fizikai valóságból. Élete a képernyő kék fényében élt, sötét online közösségekben bolyongott, csetelt és egyre mélyebbre süllyedt a férfiak iránti gyűlöletben. A birodalmában, a 3. emeleti szobában pedig némán sorakoztak a tárgyai. Babák a polcokon, élethű koponya modellek és kések, több mint 20 darab, gondosan, rituális rendben felsorakoztatva. A japán nyelven létezik egy szó, az ojo-sama. Eredetileg az elkényeztetett gazdag kisasszonyokra mondják. Erre mondjuk azt Magyarországon, hogy csak megszületni volt neki nehéz. Olyan kis hercegnők, akiknek minden ezüsttálcán kínálnak, akik csak parancsolnak és akiknek a szavát soha senki nem kérdőjelezi meg. Ebben a házban Runa volt az ojo-sama. Az apa, Osamu Tamura, nem egy tehetetlen, buta ember volt. Épp ellenkezőleg. Egy szaporói kórház pszichiátriai osztályának vezető főorvosaként dolgozott. Évtizedes tapasztalata mentális zavarok terén, a kollégák tisztelete, a betegek vak bizalma övezte. A munkahelyén melegszívű, megfontolt szakemberként ismerték. Ám amikor hazament, előfordult, hogy a saját kocsijában kellett aludnia, mert a kis hercegnője úgy akarta. Runa nem apának hívta, hanem sofőrnek, utalva otthon betöltött funkciójára. Runa birodalma mindent felfalt. A dobozok, a felhalmozott szemét, a lány tárgyai úgy burjánzottak a házban, mint valami fekély. Osamu sokszor a fűtetlen garázsban húzta meg magát, vagy az autóban várta a reggelt, mert a lánya kisajátította a szobákat, ő pedig nem merte zavarni, nem mert szólni neki, nem mert határt szabni. Felmerülhet a kérdés, hogy miért nem. Egy tapasztalt pszichiáter miért hagyja idáig fajulni a dolgokat? Talán a retteg is bénította meg. Runa dükkitörései kiszámíthatatlanok és pusztítóak voltak. Talán az a torz, beteges szeretet vakította el, ami elhiteti a szülővel, hogy a teljes behódolás a gondoskodás legmagasabb foka. Osamu pontosan látta, hogyan süllyed egyre mélyebbre a lánya, és ahelyett, hogy közbeavatkozott volna, inkább megfigyelte. Egyes japán források szerint titokban hangfelvételeket is készített Runáról. Ha ez igaz, az már régen nem szülői aggodalom. Ez egyfajta jéghideg klinikai dokumentáció. Az anya, Hiroko, eközben egy láthatatlan szolgáló volt, szinte teljesen megsemmisülve. Árnyékként élt a ház egyik eldugott sarkában, némán és engedelmesen. A hírek szerint még egy papírt is aláírt, egy valóságos rabszolgaszerződést, amelyben feketén-fehéren elismerte, Runa akarata mindenek felett áll, a saját élete pedig nem számít. Ez az épület már régen nem volt otthon. Ez egy elborult elme diktatúrája volt. Egy sötét királyság, ahol Runa volt a teljhatalmú uralkodó, a szülei pedig rettegő szolgák. És ebben a folytogató királyságban a 3. emelet zárt ajtaja mögött 12 éven át csak nőtt és formálódott valami megnevezhetetlen iszonyat. A kinti világ pedig mindebből az égvilágon semmit sem sejtett. 2023-ban a 12 éve elzárkózott Runa váratlanul megjelent egy online társkeresőn. Már ez az egyetlen lépés is felfoghatatlan volt. Sosem kereste az embereket, és a világ sem kereste őt. De azon a napon valamiért mégis bejelentkezett, és ott, az anonimitás sötétjében rátalált Tomóra. Tomó a 30-as éveiben járó leszbikus nőként mutatkozott be. Vidám volt, könnyed és végtelenül barátságos. Órákon át tudtak beszélgetni mindenről. Runa, aki addig mindenki elé áthatóhatatlan falakat húzott, most valahogy megnyílt. Tomó átlátott a lány sötét humorán, megértette a keserűségét, és egyetlen egy percig sem ítélte el a remetessége miatt. A virtuális barátkozásból hamarosan valóság lett. Megbeszélték, hogy találkoznak. 2023 májusának végén járunk. A helyszín szaporó lüktető szíve,
a hírhedt Susukino negyed egyik éjszakai klubja. Vakító neonfények, fülsöketítő zene, hömpölygő tömeg. Egy olyan világ, amitől Runa több mint egy évtizede rettegett. Mégis elment. A biztonsági kamerák rögzítették azt a bizonyos estét. A felvételeken Runa és Tomo önfeledten táncolnak, ölelkeznek, nevetnek. Látszólag elvesznek a táncparkett forgatakában. Tomo rövid szoknyát, erős minket és parókát visel. Na de ki volt még ott a klubban? Kíváncsi vagyok, hogy kitaláljátok-e? A klub egyik sötét sarkában ott állt Tamura papa. Karján a lánya kabátjával csak némán figyelte a táncoló fiatal párt. A köztiszteletben álló pszichiáter, mint egy óravaló sofőr, csak állt és várt. Hogy mi járt a fejében, azt nem tudjuk. De én szörnyet haltam volna, ha tini koromban a szüleim el akarnak kísérni, bulizni, nemhogy 30 éves koromban. Az első találkozó minden esetre simán zárult, Tomo hazament és izgatottan újságolta a barátainak, hogy megismert egy fantasztikus lányt, akivel randizni kezdett. Csak hogy Tomo valójában nem is létezett. A paróka és a smink alatt Hitoshi Ura rejtőzött, egy 62 éves szaporói irodai dolgozó, 2 gyermekes tisztes családapa, aki abban a pillanatban még nem is sejtette, hogy egyenesen a saját végzetébe sétál bele. Hitoshi Ura nappal a tökéletes átlagember életét élte, 2 gyermekes családapa volt. Az irodában ő volt a precíz, megbízható kolléga. Otthon a gondoskodó apa, akinek a felesége bár tudott férje furcsa hobbiáról, de azt gondolta, hogy amíg nem a családi kasszából költ erre a hóbortra és diszkréten vásárogatja a női holmikat, addig ő nem szól bele az életébe. A szomszédok szerint korához képest nagyon jól nézett ki, és évtizedeket tagadhatott volna le a korából. Mindig energikus volt, barátságos és mindenkire rámosolygott. De amikor leszállt az éj, Hitoshi azt mondta a feleségének, hogy a főnökével iszogat, de valójában elindult Susukinoba. A negyed rendszeres vendége volt, de sosem a saját arcát mutatta. Parókát húzott, vastag sminket kent magára, és kirívó rövid ruhákba bújt. Ő volt Tomo-chan, a 30-as vonzó bulizós nő, aki imádott táncolni és flörtölni. Az online filterek elfették a ráncait és a kor minden nyomát. Saját bevallása szerint ez csupán egy ártatlan hobbi volt, nem identitászavar, nem nemi diszfória. Sosem volt kapcsolat a férfiakkal, továbbra is a nőkhöz vonzódott. Az egészet csak egy izgalmas szerepjátéknak élte meg. De a valóságban sokkal sötétebb cél vezérelte. Hitoshi pontosan tudta a legfontosabb szabályt. A nők nem félnek egy másik nőtől. Egy barátnő mellett lazábbak, többet isznak, és gyanakvás nélkül elfogadnak egy meghívást kettesben. Hitoshi ezt a bizalmat használta fegyverként. A múltja messze nem volt makulátlan, mert több szórakozó helyről is kitiltották, mert rendszeresen visszaélt a részegnők kiszolgáltatott helyzetével. A helyi fürdők és klubok környékén csak egy néven emlegették. Ő volt a krokodil. A ragadozó, aki némán lapul a zavaros vízben, és akkor csap le, amikor az áldozata a legvédtelenebb. Szóval a kedves Tomo valójában egy feketeöves, perverz volt, egy kukkoló. Hitoshi évekig űzte ezt a játékot, álprofillal ismerkedett a neten, és mindent megúszott. Júniusban alig néhány héttel az első találkozó után újra randevúztak. A helyszín ismét a neonfényes Susukino volt, de a hangulat egyre intimebbé vált, még végül egy úgynevezett Love Hotelben kötöttek ki. És abban a zárt szobában Runa szembesült a sokkoló valósággal. Tomo nem létezett. A megértő fiatal nő, akiben Runa az egyetlen mencsvárat látta, valójában egy 62 éves férfi volt. Ami ezután a zárt ajtók mögött történt, arról csak egyetlen túlélő mesélhetett. Runa és a Tamura család állítása szerint Hitoshi azon az éjszakán szexuálisan bántalmazta a lányt, amelyről videót is készített, majd később ezzel a kompromitáló videóval kezdte zsarolni. A megalázott, lelkileg teljesen összetört Runa hazamenekült. Apja Osamu azonnal tárcsázta Hitoshit. Megfenyegette, ha nem tűnik el a lánya életéből, a rendőrséghez fordul. Hitoshi látszólag meghátrált és beleegyezett. 1 hónapos csend következett, de aztán Hitoshi újra üzenetekkel bombázta Runát, sőt, a házuk körül is ólálkodott. Majd júliusban jött az utolsó végzetes üzenet. Egy harmadik randevút kért. Runa igent mondott. Hitoshi nem tudta, de pont a legrosszabb rémámával húzott ujjat, mert Runa nem randira, hanem kegyetlen bosszúra készült. Július 1-e szombat, délelőtt Runa és az apja elindultak bevásárolni, de a kosarukban nem mindennapi cikkek kerültek. Szőke paróka, játékbilincs, kés, fűrész, esőkabát, kerekes bőrönd. Az eladóknak semmi sem tűnt fel. Egy apa és lánya vásárol.
Mi lehetne ebben gyanús? Osamu végig ott volt. Ő fizetett, ő cipelte a csomagokat, ő pakolt be a kocsiba. És ő volt az, aki az autójával elfuvarozta Runát az esti randevúra. Este 10 óra 50 perc. Runa és a nőnek öltözött Hitoshi beléptek a Szaporói Hotel Let's 202-es szobájába. Runa apja Osamu kint maradt a sötétben. A kocsijában ült és némán várt. Runa arra kérte az áldozatot, hogy üljön bele a fürdőkádba. Amikor a férfi hátat fordított, hátulról többször nyakon szúrta. A férfi képtelen volt védekezni. Miközben haldoklott, Runa videóra vette az egészet. Első kabátot viselt, hogy felfogja a fröcskölő vért. Ezután előkerült a fűrész. Runa igyekezett minden nyomot eltüntetni. Mielőtt elhagyta a szobát, teljesen kipucolta azt. Letörölte a vért, elpakolt mindent, még az ágyneműt is úgy hagyta, mintha senki sem járt volna ott. A szoba gyanúsan tiszta volt, szinte steril. Hajnali 2 óra körül Runa egyedül hagyta el a hotelt. Parókában, maszkban, sötét ruhában. Egyik kezében a hátizsák, a másikban egy nagy kerekes bőröndöt húzott maga után. A bőröndben Hitoshi ura feje volt. A hátizsákban az áldozat ruhái, személyazonosítója és telefonja. Kínosan ügyelt rá, hogy az áldozatot ne tudják beazonosítani. Tamura papa ott várta az autóval, kinyitotta a csomagtartót és hazahajtottak. Otthon Hiroko, az anya már várta őket. Segített elrejteni a fejet a második emeleti fürdőszobában jég közé téve. És mit csinál egy lány, aki az imént fejezett le egy embert? Runa még aznap este elment bulizni. Ugyanabba a klubba, ahol először találkozott az áldozatával. Másnap reggel Osamu, az apa, mintha mi sem történt volna, bement dolgozni a kórházba. Hiroko pedig felhívott egy rokont, és elmondta neki, mi történt. Hozzátette, nem hittem volna, hogy Runa valóban képes lesz megtenni. Ezután senki sem értesítette a rendőrséget, mindenki csak lapított. Másnap délután, július 2-án a Hotel Let's egyik takarítónője lépett be a 202-es szobába. Senki sem jelentkezett ki a kijelölt időre, ezért ellenőrizte a helyiséget. A szoba túlságosan tiszta volt, de a fürdőkádban ott volt a meztelen lefejezett holttest. A nő azonnal hívta a rendőrséget. Így indult el a szaporói Susukinói lefejezéses gyilkosság nyomozása. Habár megtalálták a fejetlen torzót a fürdőkádban, az azonosítás azonban időbe telt, mert sem a feje, sem a ruhái, sem a telefonja nem volt a helyszínen. A nyomozási szálak lassan Atsubatsu kerület felé mutattak. 3 hét telt el. A Tamura háznál kintről nem utalt semmi, hogy bármi szokatlan történt volna. Az apa bejárt dolgozni, az anya otthon maradt, Runa pedig élte az életét a 3. emeleten, ahogy eddig mindig. De a ház belseje egészen más képet mutatott. A Tamura ház szeméttel telt meg, kényszeres gyűjtögetés nyomai mindenütt. Megkerülni, átkutatni szinte lehetetlen volt. A 2. emeleti fürdőszobából lassan terjengeni kezdett a szag. A jég között tárolt fej napról napra bomlott. Az apa már a gyilkosság utáni reggelen több zsákjeget vásárolt, de a bomlást nem lehetett megállítani. 3 hét után a fej állapota súlyosan romlott. Ebben az időszakban készültek azok a videók is, amelyeken Runa gumikesztyűben dolgozik a fejen. Kanál a vájkája, módszeresen rongálja a bomló húst, míg valaki filmezi őt. A kamera szöge alapján az apa Osamu tartotta a telefont. Egy pszichiáter apa, aki videóra veszi, ahogy a lánya egy levágott fejjel játszik a családi fürdőszobában. Hogy lehetett ez mindennapos a Tamura házban? Miért nem hívta senki a rendőrséget? Mert ebben a házban soha nem működtek a normális szabályok. Mert itt egyetlen törvény volt. Runának mindig igaza van. Mert Osamu pszichiáterként évek óta inkább dokumentálta és megfigyelte a lányát, mint hogy kezelte volna. Július 25-én a rendőrség megjelent a Tamura háznál. Amikor a nyomozók beléptek, mindenhol dobozokba és szemétbe botlottak, de megtalálták, amit kerestek. A fürdőszobában jég között ott volt Hitoshi ura feje. Mellette az összetört mobiltelefon, a pénztárca, a ruhák, Runa késgyűjteménye, több mint 20 penge, a fűrész, a bőrönd és a paróka. És a videók. Mindhárom családtag telefonjáról rákerestek a Susukinói gyilkosság kifejezésre. Mindhárman figyelték a híreket és az újságcikkeket. Runát, Osamut és Hirokót letartóztatták. Az ügy Japán egyik legfelkavaróbb bűnügyévé vált. Nem csupán a tett kegyetlensége miatt, hanem az eltorzult családi dinamika miatt is. A kérdés, ami egész Japánt megosztotta, az az volt, hogy meddig terjed a szülői szeretet, és hol kezdődik a bűnrészesség.
A szülők pere 2025 márciusában kezdődött a Szaporói kerületi bíróságon. Osamu Tamura, a pszichiáterapa végig tagadta, hogy előre tudott volna a gyilkosságról. Azt vallotta, csak a tett után segített, mert nem akarta elárulni a saját lányát. A bíróságon könnyes szemmel mondta, bármennyire bánom is, sosem lesz elég. A bíróság végül felmentette az előre megfontolt gyilkosságban való segédkezés vádja alól, mivel nem találtak bizonyítékot arra, hogy Osamu előre ismerte Runa szándékát. Ugyanakkor elítélték a holttest elmozdításáért, károsításáért és rejtegetéséért. Ő fuvarozta Runát a hotelhoz, majd onnan haza, és ő vette videóra azt is, ahogy a lánya a fejet rongálja a családi fürdőszobában. Végül Osamu Tamura büntetését 1 év börtönre, 3 év felfüggesztetre enyhítették a másodfokú ítélet után, mivel a bíróság szerint az apa szerepe inkább alávetett és követő jellegű volt. Runa édesanyja, Hiroko végig tagadta a súlyos bűnrészességet. Állítása szerint csak a fej hazahozatala után segített azt jégbe tenni. Másodfokú ítéleténél a büntetését 6 hónap börtönre, 2 év felfüggesztve enyhítették. A bíróság az ítélethirdetéskor külön kitért a Tamura család rendkívül torz belső dinamikájára. A szülők évek óta valóságos rabszolgaként éltek a saját házukban. Rettegtek Runa dükkiteréseitől, és ahelyett, hogy külső segítséget kértek volna, vakon alkalmazkodtak az összes beteges szeszélyéhez. És mi történt a főszereplővel? Mi történt valójában Runával? Hol tart az ügye? Míg a szülők pere 2025-ben és 2026 elején lezárult a felfüggesztett ítéletekkel, Runa Tamura ügye a mai napig, 2026 áprilisában még az első tárgyalási napig sem jutott el. A 32 éves nő ellen a hatóságok az alábbi súlyos pontokban emeltek vádat. Gyilkosság, holttest károsítása és rejtegetése. Runa azonban mindent tagad. A kihallgatásokon és a bírósági előkészítő eljárásban azt állította, hogy több személyiség él benne. A lefoglalt hangfelvételeken jól hallható, hogy ezekkel a belső entitásokkal beszélget. Ezek azok a részletek, amelyek teljesen megbénították az igazságszolgáltatást. A bíróság az elmúlt években folyamatosan pszichiátriai szakvéleményeket rendelt el. A vizsgálatok célja annak megállapítása, hogy Runa beszámítható volt a tette idején, vagy a következő korképek valamelyikében szenved. Disszociatív identitászavar, skizofrénia, vagy esetleg egyéb mentális betegségek. Bár a család éveken át úgy élt, mintha Runa egy klasszikus hikikomori lenne, a 3. emeleten raboskodó, de a házat mégis teljhatalommal irányító királynő, a nyomozók kiderítették, hogy ez a kép nem teljesen igaz. A gyilkosság előtti hónapokban Runa kimozdult, éjszakai klubokba járt és az interneten aktívan kereste a kapcsolatokat. A Tamura ház falai között azonban továbbra is ő maradt a diktátor. Egy anya, aki rabszolgaszerződést írt alá a saját gyermekének, egy pszichiáter apa, aki gyógyítás és segítségkérés helyett csak némán dokumentálta a lánya őrületét és dükkitöréseit, mert túlságosan rettegett tőle. A szülők mindent megtettek, hogy nyugton tartsák a szörnyeteget, de a végén épp a saját félelmük és behódolásuk segítette hozzá, hogy lecsapjon. Hát ennyi volt mára. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Őszintén szóval ez az első eset, amikor nem tudom eldönteni, hogy ki volt valójában az áldozat, és ki volt a szörnyeteg. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, írjátok meg kommentben. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, vigyázzatok egymásra, vigyázzatok magatokra, találkozunk jövő héten, sziasztok!